Egyébként az előbb, hogy belekóstolt a teájába, megremegett a keze. Ilyet még nem láttunk Vadon Jánostól. A hős férfi, aki 5 hónapja minden ütést áll a reggeli pirítósban, most végre remegő kézzel, lassan, de annál bizonytalanabbul, kérem szépen, elérkezik ehhez az óriási, tényleg hatalmas méretű lufi halomból álló emelő szerkezethez. Azt mondja, 1, 2, 3, 4, 5 ember tartja ebben a pillanatban a mi lufi halmunkat, ami azt jelenti, hogy a János 65 kilóját elméletileg meg tudjuk majd emelni ezzel. 63. Bocsánat. 63 kiló. Ja, mert ugye a csokizás közben a 2 kiló eltűnni. Zsolt, ide tudsz még jönni egy pillanatra, el tudod engedni. Na, hát... Úristen, az embereit hova szállnak? már csak 2 ember tartja, mondjad? Én voltam a biztosító eddig. Te voltál a biztosító, igen. Hány méter magas ez most így körülbelül, hogy a hallgatók is átérezzék a jelenlétet? Körülbelül milyen magasan vannak fönt a lufik? 10 méter magasságig. 10 méter magasságig. Na, jelen pillanatban mondhatni, hogy a legszélcsendesebb pillanatban vagyunk. Ugye ez nem tudom neked, János, mennyire örömhír, de hát erre egy órával ezelőtt még nem nagyon lehetett számítani. Abszolút nem, főleg éjszaka, amikor indultunk, akkor semmi esélyt nem adtunk ennek. Lassan a naposka is kidugta az orrát, és nincs szél, úgyhogy ez a repülési idő, ez neked csodálatos élményt fog hozni, János. Nyugi. Igen, hát nem tudom igazából. Én azt nem tudom, hogy ez az egész megéri. Tehát, hogy gyakorlatilag most nagyon csúnya lenne, most kiállnál belőle. Szó, itt van Mr. Luffy, aki nem nagyon tud felnőni az elmúlt 40 évben, emberéletekkel játszik, csak azért, hogy megvalósíthassa kisded álmait, lufikkal, embert az égbe, stb. És most ennek én leszek az áldozata. Igen, de hogy pont erről beszéltünk, hogy te azért, aki tényleg ez nagyon értesz, és a matekhez, és a fizikához, tehát azért ez nagyon a fejedben van, azért ez neked is egy történelmi pillanat. Én is gyerekkorom óta erről vágytam, meg álmodtam, hogy egyszer egy ilyet csinálni. Akarsz te menni? Kérdezi a János. Ne, hát engem nem ismer senki, az nem hír, hogy Kazó Zsolt fölment az égbe, az hír, hogy a János felmegy. Igen. Na jól van. Körülbelül most, ha mondjuk jó idő van, milyen magasságig tudjuk engedni? Mennyi a kötél? Induljunk ezzel. Durván 20 méter, amit most felraktunk. De tudjuk pótolni, nem tudunk rákötni még? Szerintem merjünk bízni magunkban, gyerekek. 50. Annyira bírom egyébként. Van erre egy mondás, csak nem akarom mondani élőadásban, hogy mit csinál a csalánnal. És a csalánnal. Legyen 50 méter, János? Legyen. Legyen 50. De én azt szeretem egyébként, hogy ez a durván 20 méter. Tehát, hogy így nagy szolgatók durván 20 méter, vagy 25, vagy 15, vagy 30, mit tudom, majd kiderül. Igen. Mit tippelsz, milyen magas a szálloda, ami mellett állunk? Szerintem egy olyan 30 méter lehet körülbelül. 6 emelet nincs az annyi, nincs ez 30 méter, ez csak 10, ennek a duplájára fogsz menni. Igen. Van esély, hogy egyébként ezt a 20 métert kihasználjuk, Zsolt? Hát én igazából nem engedném fel annyira, mert északias a szél. És hogyha fejébe engedjük az egész lufi halmot, akkor mi átfúj a szálloda felett, az belekaphat és meglepetést okozhat. Na, egy biztonsági óvintézkedést én azért megtennék, tartsd a mikrofont, légy szíves. Jó, ezt rá szigetelő szalagozzuk a kezedre. Hogyha véletlenül szakadás van a kötélen. Ha véletlenül megijednél, akkor ez ne hújjon ki a kezedből, mert ez sokkal értékesebb, mint te. Ez nagyon drága volt, igen. Téged tudunk pótolni. Jó, az a lényeg, hogy ahogy beülsz, elindulsz fölfele, hát onnan majd azért mi téged felkonferálunk nagyon klasszul, de hogy azért majd mindenféleképpen, ami eszedbe jut, kezd el mondani, és számolj be arról. Azért ez tényleg keveseknek adatik meg, hogy 4000 lufival majdnem a fejük fölött fölemelkedjen. Jó, hát én csak annyit kérnék, hogy legalább az egyetemig támogassátok anyagilag a lányomat. Mindenféleképpen. Az a mikrofon működik azért, mert rá van a kezedre szigetelő szalagozva. Hát kérem szépen, hölgyeim és uraim, elérkezett az a pillanat, amit a... Megnézném azért még a csomót, amivel oda van rögzítve. Nem maradjál, hagyjad azt, most hiába mászol, nem menekülj el. Ugyanis a kötél másik végét az hozzákötöttük itt a hotelnek az egyik korlátjához, amelynek a csavarjait én meglazítottam éjszaka. Gyere vissza, János, nyugodtan, nem lesz semmi baj. Mi Ferivel elvégeztük az aknamunkát, tehát te azzal ne foglalkozzál, mi hajnalosak lettünk. Na, jelen pillanatban az történik, hogy kicsit árnyékban állunk, mert hogy kisütött a nap, de hát ez a 4000 lufi azért beárnyékol minket. Itt állunk közvetlenül alatta, 3 jól megtermett srác kapaszkodik a lufikba, hogy el ne szálljál még idő előtt, Jani, mielőtt a karabinereket felrögzítik, úgyhogy most már minden készen áll, mondjad? Igen, és Mr. Luffy mindegy alapon még jól meg is magyaróz. Figyelj, ennek még bele kell férnie. Igen. Figyelj, gondolj arra, hogy az elmúlt 3 hónapban azért tényleg nagyon-nagyon sokat dolgoztunk ezen, nagyon-nagyon sokat számoltunk, nagyon-nagyon sokat ötleteltünk, rengeteg hallgató volt, aki biztatott minket, aki jó időt kívánt, nagyon sokan csatlakoztak hozzánk, úgyhogy próbáld megélni a pillanatot, ahogy én most mondani szoktam, mert ilyen valószínűleg az életedben se nekem, se neked, senkinek nem lesz több, hogy 4000 lufival tudjon repülni. Hölgyeim és uraim, elérkezett a pillanat, hogy állsz, János? Hát...
Hát hogy is mondjam csak. Kim van már az élbelső? igen, igazándiból most jutott az eszembe egy ilyen örök bölcsesség, amit a hegymászok szoktam mondani, hogy egy biztosítási pont nem biztosítási pont, és én csak egy helyen vagyok. Figyelj, még egy csomó kötve. helyen nézd meg, tartják a lufit, tehát nem lehet Jó, ebből ő semmiféle szélszeső, minél probléma. többet ki akar belőle hozni. Igen, ő egy kollega, egyébként sem voltatok jóban. Benne nagyon bízhatsz, hogy fogni fogja. Felkerülnek a karabinerek egyébként, a biztosító kötelek, és egyelőre még mindig szélcsend van itt Tihanyban, úgyhogy hát mondhatni azért ez egy hatalmas mázli, és most már tényleg csak néhány perc, és Jánosunkat elengedjük, repülni fog. Hölgyeim és uraim! Utolsó kívánság? Na, Persze, mondjad. Fizessem a számládat? Vegye le a blúzát. Jó, Tolmány itt van valahol az egyik kollégánkról van szó, Hosszú igen. hónapok óta készülődünk erre az akcióra, megígértük a hallgatóknak, beszéltünk róla nagyon sokat. Sok-sok ember hosszú hetes munkája, hogy most végre itt lehetünk, itt állhatunk Tihanyban, a Balaton partján, Vadon Jani már a beülőben, Besenyei Péter sisakjában, fölötte pedig 10 méternyi lufi. Azt szeretném kérni mindenkitől, aki most velünk van az ország területén, ha az autóban ülsz, vagy már a munkahelyeden, kedves pirítós hallgató, egy kicsit szorítsd össze a két öklödet, és gondolj arra, hogy ez a csodálatos férfi mennyi szép pillanatot adott nekünk az elmúlt hónapokban. És próbálj megszorítani annak érdekében, hogy ezek a szép pillanatok megismétlődnek majd. És arra szeretném kérni itt a környéken állókat. Ne, Feri, mindjárt elhányom magam. Igen. Itt a Úristen! környéken állókat, hogy egyrészt azon kollégákat, a lufisokat például, és a mi kollégáinkat egy nagy tapsal jutalmazzuk meg, akik összehozták ezt a mai reggelt, Így van, hölgyeim és uraim. nagyon-nagyon sokat dolgoztak, nagyon-nagyon sok munkaórát fektettek abba, hogy ez itt létrejöjjön, úgyhogy köszönjük szépen Mr. Lufinak és munkatársainak. János, volt egy elhaló félmondatod, mit mondtál közben? Istenem, ne. Nem csak Magyarországon, hanem Európában is először teszi meg ezt a lépést. Ez a férfi, akit Vadon Jánosnak hívnak, és reméljük, hogy nem fogjuk majd holnaptól múlt időben emlegetni őt. Hölgyeim és uraim, Amerikában már néhányan kísérleteztek, van egy halott argentini papunk, és van még egy élő Vadon Jánosunk. És nagyon fontos lenne, hogy egyszerre számoljunk neked vissza, számolhat az, aki a kocsiban van, aki az irodájában ül, aki éppen tömegközlekedik, bárhol van az országban, legyen egy ilyen kollektív együttszámolás, 5-től fogjuk kezdeni, és aztán elengedünk, nincs más hátra. Figyeljetek, én nagyon-nagyon szépen köszönöm az elmúlt 4 hónapot, nagyon örülök, hogy megismerhetelek benneteket, nagyon sok kellemes percet tölthettünk együtt. Végezetül csak annyit kérnék, hogy dedikálnád nekem a könyvedet, Balázs? Viszel magaddal egy példányt oda föl. Nagyon szívesen, tényleg jó darab. Na, hát akkor kezdődjék a visszaszámlálás. Ferenc, kezdjünk el visszaszámolni. Hölgyeim és uraim, Európában tehát először a Danubius Spiritus sztárja Vadon Jani elindul, az égen járó János. Kérek mindenkit, hogy otthon, a munkahelyen, az autóban és itt a helyszínen is számoljunk együtt, induljunk 5-ről.